Sok szeretettel köszöntök mindenkit ma este itt a Govinda Klubban. Önismereti tanfolyamunknak a második előadásához érkeztünk. Azt gondolom, hogy az előadás önmagában is megállja a helyét, és önmagában is érthető lesz mindenki számára. Fogadjátok sok szeretettel, őszintsége Kesava Bharati Maharajot. Egy Indiából érkezett lelki tanítómester, aki eredetileg amerikai származású, de az év nagy részét Indiában tölti, mint az egyik templomnak a vezetője, Govardhannál, és egész évben utazik, tanításokat tart, mindenfajta programokat tart a világ számos országában, még Kínában, Tajföldön, mindenfelé prédikál, és most abban a szerencsében van részünk, hogy itt van Magyarországon, és a lelki élettel kapcsolatban fog nekünk beszélni önismeretről, személyiségfejlődésről. Fogadjátok szeretettel! Hare Krishna. Thank you for coming. Köszönöm, hogy eljöttetek. I see some familiar faces Látok néhány ismerős arcot, and some new faces. és látok új arcokat is. Welcome, you, new faces. Az újakat külön köszöntöm. In deference to those of you who are here for the first time, Azok számára, akik most vannak itt először, I'll try to give you some background akkor próbálok egy kis hátteret adni, vagy egy kis háttérleírást, so you can understand something about what we're doing. hogy meg tudjátok érteni azt, hogy mi mit csinálunk. And later on, I think I'll have maybe some questions and discussion. És később pedig akkor lehet, hogy lesznek kérdések, és ilyen kérdés-felelet rész. For the benefit of those of you who have come for some time and have been reading and understanding and may want to ask questions. Azok számára, akik már nem először vannak itt, akkor lehet, hogy ti már olvastatok, vagy vannak kérdéseitek, és akkor a ti kedvetekért akkor lesz lehetőség kérdezni is. We come in a line of teachers Egy tanítók láncolatának a tagjai vagyunk, that go back many thousands of years. ami több ezer évre vezethető vissza. Hare Krishna. In those thousands of years, És azokban az ezer években the world view of reality has changed. tehát azokban az ezer években, azok alatt a világról alkotott elképzelés, vagy a valós világkép az jelentősen megváltozott. Previous to, let's say, 300 years ago, Mondjuk csak 300 évvel ezelőtt the basic world view was of a world of material and conscious life. mondjuk 300 évvel ezelőtt az általános világkép, ami elterjedt volt, az anyagi, ugyanakkor tudatos. And in the 16th and 17th centuries, És a 16. és 17. századokban, as I was saying, no more than 300 years ago, 200 to 300 years ago, nem több mint 200-300 200 to évvel 400 ezelőtt, years ago, mondjuk 300-400 évvel ezelőtt, with the beginning of mechanistic science, ez a gépezeti tudás, vagy gépezeti tudomány, mechanisztikus tudomány. some Arra más szót szoktak használni, de körülbelül azt jelenti. he's saying, she's saying. She said Industrial Revolution. Yeah, before the Industrial Revolution. Ez még azelőtt volt az ipari forradalom. The thinking of philosophers, and there have always been human beings who are thoughtful.
akkor a filozófusok gondolkozása más volt, és mindig voltak olyan emberek, akik nagyon gondolkodóak voltak. And are trying to understand what's going on here. És próbálták megérteni, hogy mi az, ami zajlik körülöttünk. And I think all of us, to one degree or another, when we were growing up as human beings, we were naturally curious. És azt gondolom, hogy mindannyian, amikor felnőttünk a növekedés folyamatában, mint emberi lények, akkor kíváncsiak voltunk. You know, we look up in the sky and we're kids and we're staying overnight with our friends and we're all looking and laying in our sleeping bags up at the stars and talking. Amikor gyerekekként, akkor csak kint alszunk a kertben, és akkor a hálózsákban nézzük fel az égre, a csillagokra, és akkor csak bámulunk fölfelé. And over hundreds of years, the curiosity of the human intellect began to make different proposals. És az évszázadok alatt az emberi intellektusnak a kíváncsisága különböző javaslatokkal állt elő, vagy különböző teóriákkal. As to the nature of reality. A valóság természetét illetően. And that began the age of mechanistic science. És ez a mechanisztikus tudományok korában kezdődött. And I'm not here to give a physics course. És nem azért vagyok itt, hogy fizikáról beszéljek, or a physics class. vagy egy fizika órát tartsak. We're not going to go into detail about those things. Ezekkel kapcsolatban nem fogunk részletekbe menni. But the essence of the idea, the modern mechanistic scientific idea, is that life originated from a combination of material elements. Ez a mechanisztikus tudás, vagy mechanisztikus tudomány, ez azon az elven nyugszik, hogy az élet az különböző anyagi elemeknek a kombinációjából származik. And consciousness is a mere chemical reaction. És a tudat az pusztán egy kémiai reakció. Well, that's presented some problems. Nos, ez felvet néhány problémát. And I don't know if you have followed the modern trend of that train of thought. És nem tudom, hogy követitek-e ennek a gondolatmenetnek a modernkori fonalát. But the deeper that theoretical physicists have gone into it, the more problems that have come out. De az elméleti fizikusok minél mélyebbre ássák magukat ebbe a témába, annál több problémával találkoznak. And the main problem is it's called the mind-body problem. It's how to incorporate consciousness into their mathematical equations on how to explain the movement of the material energy and why it moves the way it does. A fő problémájuk ez az elme-test kapcsolatrendszernek a meghatározás, hogy a tudat, a tudatosság, ez hogyan fér bele a matematikai egyenleteikbe, és ezt hogyan képesek akkor számtanilag magyarázni. So our proposal is, and it's not our proposal in terms of something that we've made up or that we've speculated about. Szóval ez a mi javaslatunk, és ez nem úgy a mi javaslatunk, hogy amivel mi álltunk elő, vagy amit mi spekuláltunk ki. But the knowledge of the structure of the universe and our part in the universe comes down to us through a line of unbroken teachers coming from the beginning of time. Hanem ennek a forrása, ennek a tudásnak a forrása az univerzumról és az univerzum felépítéséről és a mi univerzumban elfoglalt helyzetünkről. Ez egy ilyen tanítókból álló láncolaton keresztül száll alá, az idők kezdete, ami az idők kezdetéig visszavezethető. And you know, I have to admit I was one of those persons who was questioning. És be kell vallanom, én is azok közül, a személyek közül voltam egy, aki különböző kérdéseket tett fel. Reading a lot of books and trying to understand how it all fit together. És olvastam nagyon sok könyvet, és próbáltam megérteni, hogy hogyan kapcsolódnak a különböző dolgok, hogyan illenek össze. But I couldn't accept this mechanistic view. It didn't satisfy my intelligence. De ezt a mechanisztikus látásmódot nem tudtam elfogadni, nem elégítette ki az intelligenciám. And I don't know about any of you, but I had experiences as I was growing up
of moments of reflection and moments of clarity where I could understand that I was a conscious entity. Nem tudom, hogy veletek történt-e ilyesmi, de amikor én felnőttem, akkor az életem során voltak olyan pillanatok, amikor nagyon tudatos voltam, és nagyon tudatos voltam arról, hogy én egy létező, tudatos személy vagyok. And by the time I was in high school and studying, biology and chemistry and all these things, És mire a középiskolába kerültem, ahol biológiát, kémiát és mindezeket a különböző dolgokat tanultam. when I heard that, the cells in the human body, how complex they were, Amikor hallottam azt, hogy az emberi szervezetben a sejtek mennyire összetettek, it didn't add up. To me personally, it didn't add up to the worldview of Darwinism. akkor az úgy nem fért bele a darwinizmusnak a világképébe az én számomra. The evolution of the species by the process of mutation and selection and survival of the fittest. A fajok evolúciójának az elméletébe, ahol a mutáció és a szelekció elve alapján a legerősebb éli túl. I couldn't see, and this is before I came into contact with Krishna consciousness, before I came into contact with the Vedic literatures. És ez még mind azelőtt történt, hogy kapcsolatba kerültem volna Krishna tudattal, vagy a védikus írásokkal. I couldn't see how a very simple element could evolve into something so complex as one human cell, what to speak of the whole human organism. Nem tudtam elképzelni, hogy egy egyszerű elem, akkor az hogyan fejlődik ki egy emberi sejtés után egy egész szervezetté, szóval csak nem tudtam elképzelni, hogy ez hogy történhetett. And if this body is just a machine, and if all of the forms around us that we see are just machines, És hogyha ez a test, ez pusztán egy gépezet, és minden, amit magunk körül látunk, az is csak gépekről szól, and if those machines are supposed to have changed from one form into another, és hogyha azoknak a gépeknek egyik formából egy másikba kellett volna változniuk, I thought, well, if I wanted to change a machine from one form into another, if I wanted to make a Mercedes-Benz turn into a BMW, what would I have to do? Szóval gondolkoztam azon, hogyha az egyik formából szeretnék egy másik formát csinálni, vagy egyik gépezetből egy másikat, mondjuk egy Mercedesből egy BMW-t, akkor mit kell ahhoz tennem? I mean, there's some basic elements, the four wheels, Ugye persze vannak alapvető elemek, ott a 4 kerék, a drivetrain, akkor van a kormánymű, but there's so many changes that would have to be made. de annyi különböző apró változtatást kellene megtenni. So I started inquiring from the persons who were teaching me. És akkor elkezdtem tudakozódni azoktól a személyektől, akik tanítottak engem. Well, if this is science, if this is actually a scientific truth, Hogyha ez valóban tudomány, és ez tudományos igazság, which, by the way, is practically the worldview of practically every educated person in the earth today. ami gyakorlatilag minden oktatott vagy oktatásban részt vett embernek a megértése jelen pillanatban az egész világon. And if you swear by this scientific approach, this scientific approach, I'm talking to my teacher. És akkor a tanárnak ezt mondtam, hogy ha te esküszöl erre a tudományos igazságra, Where you'll only accept what you can see and perceive with your senses, and what you can experiment and under a controlled environment and get a consistent result. And that is the only thing that you'll accept into your view of reality. és mondtam nekik, hogy ha az egyetlen dolog, amit igazságként és valóságként fogadtok el, az az, amit kísérlettel alá lehet támasztani, lehet az adatokat belőle kigyűjteni, és be lehet bizonyítani, és pusztán ezt fogadjátok el igazságnak. Then could you please explain to me, have you experimented, has anybody experimented to confirm the changes that would have to go on for an ape-like body to change into a modern human body in your laboratory? Have you actually confirmed this by experiment?
kérdeztem tőlük, hogy akkor csak azt mondjátok meg nekem, hogy tudományos kísérletekkel ezt alátámasztottátok, hogy akkor mondjuk egy emberszabásúból akkor hogyan lesz egy ember, hogy a különböző lépések azok kísérletekkel alá vannak támasztva, bizonyítva vannak? Well, the answer was hardly polite. Nos, a válasz az minden volt, csak nem udvarias. Matter of fact, the teacher got really angry. Igazság szerint a tanár nagyon dühös lett. And basically told me to stop asking questions. És gyakorlatilag azt mondta nekem, hogy hagyjam abba a kérdezősködést. And I thought, well, that's not very scientific. És akkor gondoltam, hogy hát ez nem túl tudományos. Then he began to rant and rave about how in science we're not looking for the truth. We're just, you know, it's the pleasure of the search. There's no truth. És akkor mondta, hogy hát mi igazából nem is az igazságot keressük, hanem ez csak a keresésnek az élvezete, mert hogy nem is létezik igazság. So, but I said, but when you make an experiment, you're always trying to bring the error, plus or minus error, that comes from the imperfection of the senses and the consciousness that's making the experiment as close to zero as possible. És akkor mondtam nekik, hogy de hát a kísérlet során, akkor plusz vagy mínuszba, akkor a kísérlet során elkövetett hibákat, akkor próbáljátok amennyire csak lehet, akkor kiküszöbölni és a nullához közelíteni. And you're looking for some kind of unified field equation that would explain everything if you put it, you know, into the equation. Anything, everything. Mondtam nekik, hogy hát keresnek valami általános, univerzális képletet vagy elméletet, amit mindenre rá lehet húzni, ami mindennel kapcsolatban igaz. Well, then he got very angry. És akkor utána már nagyon dühös lett. Luckily for me, I did a good term paper, so I got an A- in the class. Szerencsére akkor csináltam egy jó ilyen beadandó dolgozatot, és akkor 5-ös alát kaptam az órára. But from then on, I just couldn't accept the mechanistic worldview. It didn't make sense. De ezek után egyáltalán csak nem tudtam elfogadni ezt a mechanisztikus világképet. And I told the story the other day. I'm not going to tell the whole story again, but one thing led to another, and I started reading all kinds of books and ancient books and books that came from other countries. I was born in America, and they came from other cultures, and I saw a thread running through it all. És nem fogom megint elmesélni az egész történetet, amit már megtettem egyszer, szóval a lényeg az, hogy egy dologból következett egy másik, és ebből egy harmadik. Lényeg, hogy eljutottam ahhoz, hogy elkezdtem olvasni különböző könyveket, amelyek különböző országokból, különböző kultúrákból származtak, és különböző dolgokat írtak le. És elkezdtem látni, hogy ezeken van egy átívelő fonal, egy gondolatmenet, ami mindegyiket végig kísér. But this thread that I found in all these literatures I was reading, from the Buddhist sutras to the Tibetan Book of the Dead, the Egyptian Book of the Dead, the Christian mystics, Saint Francis of Assisi, Saint John of the Cross, the Quran, the Torah, the Bible. I went through the whole gamut. Gurdjieff, Ouspensky, and other systems of self-improvement. Különböző önmegvalósítási vagy önfejlesztő rendszereken mentem keresztül. Végigolvastam buddhista könyveket, tibeti halottas könyvet, egyiptomi halottas könyvet, Koránt, Tórát, Assisi Szent Ferenc életét és annyi minden mást. And the current that I found running through it all was more or less that there was more to life than this one life. That was a current that ran through. És az egészen átívelt egy ilyen hullám, vagy egy ilyen folyam, ami azt sugallta, mindegyik könyvnek az volt az egyik tartalma, hogy ezen az életen kívül van egy másik élet. And that there was a source. És hogy van egy forrás. This all made sense to me. És ez úgy értelmes is volt a számomra. When I looked around at the world and I noticed what creation actually was in front of my eyes. Amikor körbenéztem a világban és megfigyeltem, hogy a szemem előtt hogyan zajlik a teremtés. I could see that there was
you know, a mother and a father. Láttam, hogy van egy anya és egy apa. Some form of mother and father that got together and Anyának, az apának valamilyen formája, akik összejöttek. there were similarities. Everywhere I looked, similarities. Bárhová is néztem, akkor voltak hasonlóságok. So when they kind of came to these literatures I was reading, when they all came to the conclusion that there was connection between everything. A connection between everything. Amikor végül eljutottam odáig, és ezeknek az irodalmaknak az olvasása során arra a konklúzióig jutottam, hogy minden között különböző kapcsolatok vannak. Szükség? Zsebét esetleg? Ilyet vagy nemet? See, there's a connection to everything. Minden között van kapcsolat. And that is the connection to everything. És ez a kapcsolat minden között. That I saw. Hogy én azt észrevettem. And so when I finally got these books from my spiritual master, És végül, amikor hozzájutottam ezekhez a könyvekhez a lelki tanítómesteremtől, who was actually representing Hare Krishna. Hare Krishna. Yeah, you have to come out of the doorway. Otherwise, when new people come in, they have to. értek előre nyugodtan. Yeah. Over here, there you go. Last time I sat here, nobody could see because it's so big. Múltkor mondtam neki, hogy itt középre ne üljünk be, mert ilyen magas. But it couldn't. None of these books that I read could tie the concepts together into a concrete idea. Ezek közül a könyvek közül egyik sem volt képes arra, hogy a különböző elképzeléseket vagy gondolatokat akkor egy konkrét elméletté vagy képletté formálja össze, hozza össze. Please come in. Gyere nyugodtan. Yes, please. Gyere nyugodtan. Welcome. I'm in the middle of a thought, so don't mind. Kérlek, bocsáss meg, de pont egy gondolat közepén vagyok. Sorry for interrupting. No, that's okay. So when I finally got these books, the Bhagavad Gita, Ishopanishad, from my spiritual master, Amikor végül hozzájutottam ezekhez a könyvekhez, a Bhagavad Gitához, az Ishopanishadhoz, a lelki tanítómesteremtől, and they came to me from different sources, amelyek különböző forrásokból érkeztek hozzám, at a time when I was really, you might say, desperate to put everything together. egy olyan időben, amikor azt mondhatom, hogy nagyon eltökélt voltam, hogy mindent úgy összerakjak. And these books answered my questions És ezek a könyvek választottak a kérdéseimre. in a way that satisfied my intelligence. Egy olyan módon, amely elégedetté tette az That intelligenciámat. was 41 years ago. Ez 41 évvel ezelőtt történt. And I've been studying them and actually practicing what was in the books Én for all that time. azóta gyakorlom, és tanulmányozom mindazt, ami ezekben a könyvekben van. Mindaz alatt az idő alatt, ami And át. now the picture, or what I see when I look out through these eyes, És az a kép, amit látok akkor, amikor ezeken a szemeken keresztül kinézek a világra, is clear, tiszta, clearer, sokkal tisztább, and my heart is satisfied. és a szívem pedig elégedett. And this is actually the purpose of life. És ez igazából az életnek a célja. We all want to be happy. Mindannyian szeretnénk boldogok lenni. That's the bottom line. Ez az alap. We all want to be happy. Mindannyian szeretnénk boldogok lenni. And because we are very limited, És mivel nagyon korlátozottak vagyunk, and anybody who thinks that they're not is insane. és bárki, aki azt gondolja, hogy ő nem, akkor ő őrült. And that means that there's a lot of insane people in the world. Ez azt jelenti, hogy nagyon sok őrült ember van a világban.
And therefore the world is becoming more and more dangerous. Ezért a világ egyre veszélyesebbé válik. So the worldview that is passed down to us from the ancient seers and wise people. Az a fajta világkép, amit az ősi gondolkodók, az ősi látók akkor átadtak nekünk, akik igazából bölcs emberek voltak. Before the Industrial Revolution. Még az ipari forradalom előtt. Before they started to extract and manipulate the material nature. Mielőtt még elkezdtek kivonni, és elkezdték manipulálni az anyagi természetet. So that we can go faster and faster. Hogy egyre gyorsabbá váljunk, gyorsabban és gyorsabban tudjunk menni. Farther and farther. És távolabb jussunk. And never mind what we're doing. És teljesen mindegy, hogy mit csinálunk, sose bánjuk. When we get to the other end of that, whatever it is. Amikor eljutunk a másik végéhez. But the end result is chaos. De a végeredmény az káosz. The end result is a human civilization that is embroiled in a leadership crisis. Egy olyan emberi civilizáció, aminél most éppen tetőzik egyfajta vezetői válság. A human society that is a human kind that is less capable of survival with the basics of what nature provides. Egy olyan társadalom, ami egyre életképtelenebb, hogyha azokat a természeti javakat nézzük, amit a természet biztosít. And as we, as a human society, go on speculating how to solve a problem that we've created, és hogyha, mint egy emberi társadalom, akkor csak folytatjuk a spekulációt azzal kapcsolatban, hogy hogyan oldjuk meg azokat a problémákat, amit saját magunk teremtettünk. We create only more complication. Akkor egyre nagyobb komplikációt okozunk. And the problems are getting therefore more and more complex. És a problémák egyre és egyre komplexebb, összetettebbeké válnak. And as we go into the atomic structure of the universe to try to find the solutions. És hogyha az univerzum atomrendszerébe megyünk, hogy próbáljuk megtalálni a megoldásokat. Rather than coming closer to enlightenment, we go deeper into ignorance. Ahelyett, hogy egyre közelebb kerülnénk a megvilágosodáshoz, akkor egyre jobban belesüllyedünk az illúzióba. Because by nature, Tudatlanságba. the material energy is ignorant. Mert természeténél fogva az anyagi energia az tudatlan. And if we think that the solution to everything lies in the atomic structure of the universe, És hogyha azt gondoljuk, hogy mindenre a megoldás az az univerzum atomi felépítésében rejlik, we will never come to a worldview that can connect everything together and make sense out of it. sosem fogunk eljutni egy olyan világképhez, amiben minden összeér, vagy mindent össze lehet kötni, és valódi értelme van. And the proof of this is that the deeper we go into the atomic energy, the more specialized we have to become to understand a very small part of what everyone's studying. És ennek a bizonyítéka az, hogy minél jobban belemegyünk ebbe az atomikus tudományokba, annál szegmentáltabban kell vizsgálni bizonyos apró részleteket, hogy megértsük, hogy annál jobban specializálódni kell. A scientist who is trying to establish a thought that may add to the understanding of how things work will study a little, one insignificant part of a plant, for instance, the molecular structure of one plant, and he'll spend his whole life studying that one thing. Ha van egy tudós, aki szeretne a kollektív megértéshez valamit hozzájárulni, akkor mondjuk egész életében egy növénynek egy apró részletét fogja tanulmányozni egész életében. And therefore,
the view of the whole and how that knowledge that he's learning fits into the whole and makes a picture of a reality that can actually benefit us and make us happier is completely lost. Ezért az a dolog, hogy ez a felfedezés, vagy a megfigyelése, akkor hogy jelenik bele az egész képbe, és hogy ez a megfigyelése, akkor az hogyan járul hozzá a fejlődésünkhöz, a boldogságunkhoz, ez teljesen elveszik, hogy ennek teljesen... The name of this person just slipped my mind, but there's a prominent biochemist. Van egy nagyon jelentős biokémikus, akinek pont a neve, eszembe volt az előtt. He's English by birth, but he's living in America. Ő egy angol származású, aki Amerikában lakik. And he's written a book, and I have to look that book up. I'll look it up and give it to you next time. Legközelebb akkor majd megnézem ezt a nevet, és akkor megmondom, hogy mi a könyvnek a címe, amit ír. And he's just proposing that we're really headed in the wrong direction when it comes to uncovering the secrets of the universe. És igazából egy rossz irányba halad, amikor az univerzum titkainak a megismeréséről van szó. And he's proposing, unless you can include consciousness in the model of your theory of reality, then you're, as they say, barking up the wrong tree. He's saying that? Yeah, no, yes. Barking up the wrong tree. Szóval igazából azt mondja, hogy ha a tudatot nem tudjuk beilleszteni ebbe az egész modern világképbe, akkor csak egy rossz fát ugatunk, szóval teljesen tévúton járunk. Dog's chasing a cat, and he goes and he's barking up the wrong tree. The cat's over here, and he's barking up this tree. A kutya kergeti a macskát, de rossz fát ugatja, mert a macska másik fáról. So, in contrast to that attempt, ellentétben vagy szembeállítva ezzel a törekvéssel, by imperfect beings, amelyet nem tökéletes, vagy tökéletlen személyek végeznek. tiny, spot-like living entities trying to understand the universe by looking through a straw. Amikor ilyen foltnyi, vagy ilyen pöttnyi, parányi élőlények, akkor próbálják megérteni az univerzum működését úgy, hogy keresztül néznek egy szalmaszálon. And with that mentality, thinking, yes, we're going to end death, just give us enough time. És akkor gondolják ezzel, hogy oké, meg fogjuk állítani a halált, csak adjatok elég időt. In contrast to that, Ezzel ellentétben, is the view of the Vedas. ezzel ellentétben van a védáknak a látásmódja. The Vedas are Sanskrit literatures. A védák azok szanszkrit irodalmak, They're actually hymns. igazából himnuszok. They're sounds Ezek hangok, that come down to us from the beginning of creation. amelyek a teremtésnek a kezdetétől jutottak el hozzánk, vagy szállnak alá. And according to these hymns and historical documents, És ezen himnuszok, valamint történelmi dokumentumok szerint up until 5,000 years ago, there were human beings that were so gifted that they could hear the sound and keep it in their brains, in their minds, intact, almost like a photographic plate records, or a hard drive will record information. And there was no need for writing, there was no need for books. És ezek a történelmi leírások akkor feljegyzik, hogy 5000 évvel ezelőtt voltak olyan személyek, akiknek olyan fejlett volt a tudatuk és a memóriájuk, hogy képesek voltak a hangot, mint egyfajta megjegyezni, és nem volt szükség írásra, hanem egyfajta ilyen fotografikus módon, akkor csak így megjegyeztek mindent, amit hallottak. And therefore they are called Shruti. Ezért ezt Shrutinak And the hívják. knowledge was passed down from one great learned person to another over time. És ez a tudás egy nagy személyiségről egy másik nagy személyiségre szállt alá az idő során. I once had a chemistry teacher in high school, Egyszer volt középiskolában egy kémia tanárom, Mr. Pascal, Mr. Pascal, and he had a photographic memory.
És neki volt ilyen fotografikus And memóriája. he proved it to us. És be is bizonyította nekünk. You know, we would show him a page of any book at random, not just a chemistry book, any book at random, and he would look at it, and his mind would take a picture. Megmutattunk neki egy könyvet, nem csak kémia könyvet, hanem bármilyen más témában egy könyvet, és az elméje akkor készített egy Take the book away fényképet. from his sight, and he would tell us exactly what was on the page. És utána elvittük előle a könyvet, és pontosan meg tudtam mondani, hogy mi volt az oldalon. Including if there was a spot or some imperfection in the paper, everything. Még azt is meg tudtam mondani, hogy a papíron volt valami hiba, vagy valami papírral volt valami baj, mindent. Needless to say, he was good at chemistry. Ugye nem is kell mondanom, hogy jó volt a kémiában. But the thing is, after some time, after a few hours, then it would fade. Like a photographic plate, it would fade. De néhány óra elteltével, akkor ez úgy eltűnt neki, vagy úgy elhomályosult. But when I first heard this idea from the Vedas, that there were beings before the contamination of the Industrial Revolution. És amikor először hallottam ezt a védákból, hogy voltak ilyen dolgok, ugye még az ipari forradalomnak a szennyeződése előtt, vagy beszennyezése előtt. What to speak of all the genetic manipulation that's been going on with our food. Nem is beszélve arról a rengeteg génmanipulációról, amit az ételeinkkel végeznek. And does anyone here think that they actually know what the long-term effects are going to be on the human body of all this genetically manipulated food? Van itt valaki, aki meg tudja mondani, vagy el tudja képzelni azt, hogy milyen hatása lesz hosszú távon ezeknek a genetikailag módosított élelmiszereknek a testünk szempontjából? Watching the TV and saying, yeah, man. Valaki meg csak nézi a tévét és mondja, hogy igen. That's cool. Ez nagyon jó. I'll take some of that. Én is kipróbálom. And that is the level that, human beings have come to. És sajnos az emberi lények erre a szintre mentek, vagy ezen a szinten vannak. Looking for just some cheap thrill. És csak ilyen olcsó élvezetre, vagy and in the meantime, izgalomra vágynak. In the cultures that are more decadent materially, the test scores of the young people are going down. És bizonyos kultúrákban decadent means? Decadent means degraded. Means olyan, tehát ezekben a kultúrákban, ahol így csökken, vagy alacsonyodik a tudatszint, akkor a tesztek, amelyet mondjuk az iskolában kitöltenek, azok egyre alacsonyabb eredményt érnek el az emberek. And in the cultures that are a little more preserved, not completely, but a little more preserved in terms of culture. The Eastern cultures mainly. És a keleti kultúrák főként akkor egy kicsit ilyen jobban meg vannak őrizve, vagy jobban megmaradtak. Their test scores are going up. És az ő teszt eredményei pedig akkor mennek felfelé, nem tudom, ezt tudtátok. The new world news? Hogy a világhíreket nem tudom, mennyire követitek. The kids that are winning the spelling bees and the mathematic bees and all these, public examinations of kids to see how smart they are and how good they are at their subject. They're being won every year now by Indian, Chinese, like that. Nem tudom, tudtátok-e, hogy vannak ezek a versenyek különböző témákban, hogy mondjuk akkor irodalmi ilyen betűzés, hogy akkor szavakat kell betűzni, vagy matematikai, vagy bármilyen verseny, és hogy minden évben akkor egy indiai, vagy egy kínai gyerek nyeri meg ezeket a versenyeket. And the United States, which has been a leader for quite some years. És az Amerikai Egyesült Államok, amelyik egy időn keresztül vezető helyzetben volt ezzel kapcsolatban. In the latest kind of international assessment survey of children at a certain age, they used to be number 1, now they're number 17. És egy ilyen nemzetközi felmérés szerint akkor azokban a dolgokban, amelyik mondjuk az amerikai gyerekek mondjuk első helyen voltak, akkor most a 17. helyen vannak. And their lifestyles, és az életmódok, what they look at, hogy mit néznek, what they watch, mit néznek, what they do, mit csinálnak, with their time, mit csinálnak az idejükkel, is causing them to be more and more incompetent to use their human intelligence.
egyre jobban elveszítik a képességüket, hogy használhassák az emberi intelligenciájukat. I make a joke about it, you know. We came from the apes, maybe we're going back to the apes. Ugye most a majmoktól származtunk, akkor lehet, hogy megyünk vissza a majmokhoz. I mean, that would throw a monkey wrench in Darwin's theory. That would throw a monkey wrench into Darwin's theory. That means it would scatter. Ez eléggé megforgatná Darwinnak az elképzelését. Anyway, they can't find the missing links. Minden esetre nem találják a hiányzó láncszemeket. But the Vedic scriptures give a worldview that is consistent. De a védikus írások adnak egy olyan világképet, ami konzisztens, vagy így egymásra épül. It describes the source of everything Mindennek leírja a forrását, as the most complex, amelyet a legösszetettebbnek tart, rather than the least complex. ahelyett, hogy a legkevésbé tartana összetettnek. In other words, evolution in inverse, Ami azt jelenti, hogy pont az evolúciónak a fordítottja, which matches what we can see in front of our eyes. ami pontosan megfelel annak, amit a szemeink előtt láthatunk. We never see a less a creature with a small information content producing a creature with more information content. We never see it. Sosem látjuk, hogy akkor van egy élőlény, ami bizonyos információval rendelkezik, és ő létrehoz egy nála nagyobb mennyiségű információval rendelkező élőlényt, vagy összetettebb élőlényt. Sosem látunk ilyet. The Vedas describe that the information content, we say in modern language, the genes and the DNA that are made up of DNA. Ugye a védák leírják, hogy az az információ halmaz, amit a modern nyelven DNS láncolatnak hívunk. Which determine what the structure is going to look like amely when a male and meghatározza, a female that are conception, that can make conception unite. amely meghatározza, hogy a forma hogyan fog kinézni, amikor egy férfi és egy nő akkor egyesül. And the original being, according to the Vedas, in the material universe, his name is Brahma. Az eredeti élőlénynek a védák szerint a neve Brahma. And he was produced from an expansion of the supreme being. Ő pedig a legfelsőbb személynek egy kiterjedéséből jött létre. And all of the codes for all of the living beings were given to Brahma from Vishnu, from Krishna, all at once. És minden élőlénynek a kódját azt egyszerre kapta meg Brahma, Vishnutól vagy Krishnától. And as the living beings emanated from Brahma, És ahogy az élőlények kiáradtak Brahmából, through the process of creation, a teremtés folyamatán keresztül, what is called bija, the seeds. akkor a magok, amiket bijának hívnak. Krishna says in the Gita, bijam mam sarvabhutana. Krishna mondja a Gítában, hogy bijam, he is the seed-giving father of all living beings. ő minden élőlénynek a magot adó atya. In other parts of the Vedic scriptures, this bij is not the soul. The bij is a machine, very, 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 very tiny machine, like a DNA molecule, like a genetic molecule. In the Vedas? Yeah. A Védákban ez a mag, That's what bij is described as. Tehát a magot azt így írják le, mint egy nagyon-nagyon parányi gépezet, egyfajta DNS molekula. And Brahma is more or less like a planter, and he's planting seeds all over the universe. Brahma pedig olyan, mint egy kertész, aki magokat ültet az egész And those univerzumban. seeds create environments which are receptive to life. És azok a magok olyan környezeteket hoznak létre, amelyek kedvezőek vagy befogadóak az életre. And through the karmic force of the desires of the living beings, which are separate, which are different energies than matter. És a karmikus ereje azoknak a vágyaknak, amelyekkel az élőlények rendelkeznek, amely egy különálló energiát jelent az anyaghoz képest. Guided by the super soul, which is another expansion of the supreme being.
És mindezt a legfelsőbb, a felső lélek irányítja, aki szintén a legfelsőbbnek egyfajta kiterjedés energiája. That travels along with the soul. Aki együtt utazik a lélekkel. He's guided to those seeds. Akkor iránymutatást kap, hogy melyik magba lépjen be. Exactly according to his mental state in the last creation. Pontosan a tudat állapotának megfelelően, amellyel az előző teremtéskor rendelkezett. The original beings that emanated from Lord Brahma are called demigods. Az eredeti élőlények, amelyek megjelentek, vagy megnyilvánultak az Úr Brahmából, őket úgy hívják, hogy félistenek. And they have fully developed mystic powers. És ők teljesen kifejlett misztikus képességekkel Just rendelkeznek. like all of us have some mystic power. Mint ahogy mindannyian rendelkezünk misztikus Even if we're képességekkel. not trying. Még akkor is, hogyha nem próbálkozunk. And some of those mystic powers are more evident than others. És vannak bizonyos misztikus képességek, amelyek nyilvánvalóbbak You másoknak. know, we grow our fingernails. Például nő a körmünk, Mystic power. ez egy misztikus képesség. And if you cut the fingernail, there's no pain. Ha megvágod a körmedet, akkor ez nem And fáj. if you cut right next to the fingernail, just one fraction of a millimeter on the other side, ooh, ouch! És hogyha csak a köröm mellett 1 milliméternek a töredékével vágsz, akkor ez nagyon fog fájni. We shave our head, some of us, Leborotváljuk a hajunkat, legalábbis néhányan, and it grows back. és utána visszanő, Not doing anything. pedig nem is csinálunk semmit. Én nem csinálok vele It's semmit. mystic power. Misztikus It's képesség. not something that we're doing. We're figuring out and calculating. And Nem egy olyan dolog, amit mi találunk ki, amit mi számolunk ki. this is what mystic power means. Misztikus képesség ezt jelenti. But there are highly developed mystic. You can develop highly mystic powers to a great extent. De misztikus képességeket ki is lehet fejleszteni egy nagyon nagy mértékben. And these demigods, the first created beings from Brahma, they had fully developed mystic powers. És ezek a félistenek, akik először nyilvánultak meg az Úr Brahmától, akkor teljesen kifejlett misztikus képességekkel rendelkeztek. They had the power to change their forms at will. Rendelkeztek olyan képességgel, hogy szabad akaratból tudták változtatni a And you may say, formájukat. that's pretty fantastic. Akkor mondhatnátok, hogy hát ez nagyon fantasztikusnak hangzik. I can change my form of will. Én is meg tudom változtatni az alakomat. I just keep eating a whole bunch and I change my form of will. Én csak eszek, és akkor én meg fogom változtatni a formámat. Or I just let my hair grow and I change my form of will. Vagy csak hagyom a hajamat megnőni, és akkor szintén tudatosan megváltoztatom a formámat. According to what I want. Pontosan úgy, ahogy én szeretném. So this is just a very, very, very elementary, basic example of the potential of the human energy. Ez csak egy nagyon-nagyon alapvető példája az emberi potenciálnak. I don't know if you read anything about Mozart, Nem tudom, hogy hallottatok-e már, vagy olvastatok-e már valamit Mozartról. but Mozart, how he composed all those elaborate symphonies. De Mozart, ahogy megkomponálta azokat a gyönyörű szimfóniákat. They all just came into his mind, Csak all at once. bejöttek az elméjébe mindegyik egyszerre. Within his vision, all the parts of all the different instruments and how it all fit together, and he was hard for him to write it all down fast enough. És hogy akkor minden hangszer, akkor hogyan jönnek sorba, és hogyan illik össze az egész. Számára az volt nehéz, hogy hogyan tud elég gyorsan írni ahhoz, hogy leírja az egészet. And he himself said it was a problem because sometimes another symphony would come in at the same time, and it would interfere with the first one, and he was having a hard time keeping track of it all. És saját maga bevallása szerint akkor volt olyan, hogy amikor éppen írt egy szimfóniát, akkor bejött egy másik, és akkor a kettő úgy összejött, és akkor nagyon nehéz volt neki írnia mindegyiket. And the effect or the result is accepted by everyone. És az eredmény pedig mindenki elfogadta. People accept that this happened. Az emberek elfogadják, hogy ez történt. So millions and billions of years ago, there were mystic perfections that we cannot imagine. Just like 300 years ago, persons living in the forest could not imagine what we're doing now with electronics. They couldn't imagine.
Ugye millió és millió évvel ezelőtt olyan misztikus tökéletességek voltak, amelyeket el sem tudunk képzelni, vagy csak mondjuk 300 évvel olyan személyek, akik 300 évvel ezelőtt, akik mondjuk az erdőben éltek, el sem tudták volna képzelni, hogy itt a technikai vívmányainkkal mire leszünk képesek most. So rather than speculate and contrive, you know, a view of how things came into being, you know, by just imagination. Ahelyett, hogy csak spekulálnánk és próbálnánk kitalálni egyfajta látásmódot, hogy hogyan jöttek létre a dolgok, és mindezt egy spekuláció útján. The Vedas explain scientifically, exactly, specifically, how the elements came into being. A védák nagyon specifikusan, nagyon konkrétan elmagyarázzák és leírják, hogy akkor hogyan jöttek létre. How they were transformed from a basic energy of all the atoms that came from the body of Krishna all at once. Elmagyarázzák, hogy ezek az elemek hogyan jöttek létre, hogy egyszerre akkor megnyilvánultak és hogyan alakultak át. And I'm just trying to give you a picture. I can't even touch the subject. És próbálok csak adni egy ilyen átfogó képet, úgy éppen, hogy csak tudom érinteni ezt a témát. If I can just spark your curiosity enough. Hogyha csak így föl tudom kelteni az érdeklődéseteket, vagy a kíváncsiságotokat eléggé ahhoz, hogy meggyőzelek benneteket, hogy próbáljuk meg elolvasni ezeket a könyveket. Systematically describe the details of these things, so that I can only give just not even a spark. Amelyek szisztematikusan, rendszerezetten, akkor részletekben menően elmagyarázzák ezeket a dolgokat, amiről én most csak éppen egy szikrányi tudok átadni. According to these scriptures and these literatures, there have always been primitive men. Ezek a szentírások szerint akkor mindig is léteztek primitív emberek. There have always been advanced civilizations. És mindig is léteztek fejlett civilizációk. And the way it all came to be and the way it all expanded, it fits into our experience of what we see in front of our eyes now. És ez a fajta leírás, hogy akkor hogyan jöttek létre a dolgok, akkor ez teljesen egybevág azzal, amit manapság, vagy amit most tapasztalunk, amit láthatunk. To us, sometimes it seems like a leap of faith to accept this. Néha számunkra úgy tűnik, hogy ehhez hitre van szükség, hogy ezt el lehessen fogadni. But at the same time, we're accepting the authority of material scientists and their followers who haven't even seen the experiment done. How many of you have seen the experiments done that decided what the worldview of the universal structure is? No, none of us. De ugyanakkor meg mindenki elfogadja azoknak a tudósoknak és a tudósok követőjének az elméleteit igazságként, akiknek fogalmuk sincs, csak spekulálnak, és semmilyen kísérlettel nem támasztották soha alá a világképüket, amit létrehoztak. We're just hearing the followers of persons who made experiments, who followed, who made experiments, and people who told them about it, and it's all being passed down to us like that. That's the way we're living. Sorry. Csak hallunk elbeszéléseket arról, hogy valaki csinált egy kísérletet, és akkor az el van mesélve, és valaki más is csinált egy kísérletet, és akkor így szárra száll, hogy akkor így mik történtek, így tanulunk. So we can know these things. Ezeket a dolgokat meg tudjuk ismerni. How it relates to us today. Hogy ez mit jelent számunkra ma, hogy hogyan vonatkozik ránk ma. Now, human society has come to the point where the sense enjoyment has become so accessible. Manapság az emberi társadalom eljutott arra a pontra, ahol az érzéki élvezet annyira kézenfekvő, vagy annyira elérhető távolságba került, közel került. That more and more people are beginning to look for something more. Hogy egyre több és több ember keres valami többet. This is the cycle. Ez a ciklus. Described in the Vedas. Amelyet a védák írnak le. That human society goes through. Amelyen keresztül mennek az emberi And the társadalom. development of its civilizations. Amikor civilizációk fejlődnek. It's called Dharma, Artha, Kama, and Moksha.
Úgy hívják, hogy dharma, artha, káma és moksa. It's a cycle. Ez egy ciklus. First there's some religious principles or austerity or Először vannak vallásos elvek, vagy valamilyen fajta lemondás. And then from that, the material nature responds positively and they get ability to earn and to develop economically. És abból akkor az anya természet akkor egy pozitívan reagál, pozitívan viszonoz, és lehetőség kerül arra, vagy lehetőség adatik arra, hogy anyagi szempontból fejlődést érjenek el. And with that economic development comes the opportunity for more sensual gratification. A gazdasági fejlődés pedig teret ad, vagy lehetőséget teremt a nagyobb érzéki élvezetre. And the more we gratify our senses like that, És minél inkább egy ilyen módon kielégítjük az érzékeinket, the senses become dull az érzékek egyre tompábbá válnak. and they need more gross forms of gratification. És akkor egyre durvább formáira van szükségük To az feel érzékeknek. something thrilling or to feel something exciting. Egyre durvább dolgokra van szükség, hogy azt a fajta érdeklődést fent lehessen tartani, vagy azt a fajta élvezetet meg lehessen kapni. And therefore, in the name of progress, if you look at all the fields of entertainment, of recreation, of construction, of any, now they're building, they just have to build them higher, the skyscrapers, and now, you know, the symbol of whether or not a civilization is the most advanced is if they can build the tallest building. És akkor bármit is megvizsgálunk ebből a szempontból, legyen a filmek, vagy bármi, akkor például építészetnél manapság a szimbóluma a modern társadalomnak az az, hogy ki tud magasabb épületet építeni. And they have no idea how long those buildings are going to stand. They think they do. Fogalmuk sincs, hogy mennyi ideig fognak állni ezek az épületek, azt gondolják, hogy tudják, They have no way of knowing. de igazából fogalmuk sincs. 100 years, 200 years, 500 years. 100 évig, 200 évig, 100 évig, 50 évig. Just recently, just the other day, a building collapsed in Philadelphia, America. Nem olyan One rég of the major cities in Philadelphiában, America. Amerika egyik jelentős városában, Philadelphiában összedőlt egy nagyon jelentős épület. I mean, when it happens in Russia or India or, you know, places that are less advanced, may use inferior engineering techniques and inferior, you know, ingredients to make more money. You know, they water down the cement. You can understand both buildings are going to fall down. But in America, Hát, hogy mondjuk Oroszországban vagy Indiában, ahol alacsonyabb rendű technológiát vagy alacsonyabb rendű anyagokat használnak az építkezés során, mondjuk fölvizezik a cementet, hogy ugye olcsóbb legyen az építkezés, akkor úgy az ember úgy elfogadja, hogy oké, összedőlnek épületek. De Amerikában? I have some trivia. Do you know how many bridges in America have been declared, what's the word? Subject to, what's the word? Condemned. They've been condemned. You know, when you condemn a building or condemn a structure, they don't let anybody live in it, right? 70,000 bridges in America have been declared in danger. They shouldn't be used. Amerikában csupán 70 000 hidat, 70,000. 70 000 hídról mondták azt, hogy veszélyes és nem szabad használni, hogy így veszélyes a struktúrája. America, the richest country in the world. Amerikában, ami a világ leggazdagabb ország. They've got no money to fix their bridges. De nincs pénzük arra, hogy kijavítsák a hídjaikat. Or that's what we're told. Legalábbis ezt mondták. Well, the stock market goes up. Akkor felmegy a tőzsde. 1% of the population becomes fatter and fatter and fatter and fatter. A tőzsde fölmegy, és a társadalom 1%, akkor egyre kövérebbé és kövérebbé válik. Well, it doesn't take a rocket scientist to see where that's going. Nem kell ehhez egy rakétakutató, vagy egy ilyen nagyon nagy tudós, hogy ezt észre lehessen venni. And this is nature. És ez a természet. This is the material nature. Ez az anyagi természet. It goes in cycles. Különböző ciklusokban megy. It doesn't allow you to escape Nem engedi meg, hogy az with your ember material arrangements.
nem engedi meg, hogy az ember az anyagi elrendezései keresztül akkor kiszabaduljon It belőle. will only allow you to escape if you come to the point at the time of death of realization who you are. Csak akkor engedi meg a szabadulást, hogyha a halál pillanatára az ember eljut arra a felismerésre, hogy ki ő valójában. Because according to the Bhagavad Gita, we are different than the body. Mert a Bhagavad Gita leírása szerint mi nem a test vagyunk, We are spiritual beings. mi lelki lények vagyunk. And it's the spiritual energy within us, the consciousness within us, that is actually enjoying. És a lelki energia, vagy ez a tudat, ami bennünk van, az, ami igazából élvez. So as long as you think that you're the body, Amíg azt gondoljátok, hogy ez a test vagytok, you cannot enjoy, nem tudtok élvezni. by definition. A definíció szerint. And if you can stop the suffering for a few minutes or a few hours or a few years, you're thinking that's enjoyment. És hogyha meg tudjátok állítani a szenvedést néhány órára vagy néhány évre, akkor azt gondoljátok, hogy az azt jelenti a boldogság. That is material existence in a nutshell. Ezt jelenti az anyagi létezés dióhéjban. But according to the Vedas, the soul is made of energy. Also, like our body is made of energies, different energies. De a Védák leírása szerint a lélek különböző energiákból áll, ugyanúgy, ahogy az anyagi test is különböző energiákból épül The fel. soul, the body, the material body is made of earth and water and fire and air and space. Az anyagi test akkor éterből, földből, tűzből, vízből és levegőből áll. And our subtle body, our mind and our intelligence and our ego are made of those energies. Mind, intelligence and false ego. Van a finom fizikai testünk, ami pedig 3 energiából épül fel, az elméből, az intelligenciából és a hamiságból. And those in turn are transformations of the basic energies that are created in the beginning of the universe. They're created from they're transformed, És ők pedig, transformations of the basic energies that are created at the beginning of the universe. és ezek pedig azon energiáknak a transformációja vagy átalakult formája, amik az univerzum keletkezésekor teremtődtek. But the soul proper it has form also, just like the subtle body and the gross body has form. The gross body has a form because the subtle body has a form. Just like my shirt has a form because my body has a form. És ugyanúgy, tehát a léleknek akkor van egy formája, ugyanúgy, ahogy a durva fizikai testnek, akkor a finom fizikai testnek is van egy formája, és ugyanúgy, ahogy mondjuk a ruhámnak van egy formája, mert a testemnek van egy formája. In the subtle body, this form has the form because the subtle body, the desires have a form. És akkor van ez a durva fizikai test, ami rendelkezik egyfajta formával, mert a finom fizikai test, a vágyak rendelkeznek egy formával. We know when we dream at night, if we've seen a mountain and if we've seen gold, in our dreams we can put it together and see a golden mountain. Tudjuk azt, hogy álmunkban, hogyha mondjuk láttunk egy hegyet, és láttunk aranyat, akkor össze tudjuk tenni a kettőt, és látunk egy aranyhegyet. This is the power of the mental energy. Ez a mentális, tudati energiának a hatása, vagy az ereje. But underneath that mental body, which is also made of material energy, it's inert, it's not conscious. De a finom fizikai test, I'm sorry. But underneath the subtle body, the mental body, is the soul, is the source of consciousness. De a finom fizikai test alatt, a mentális test alatt, akkor ott van a lélek, ott van a tudat. The mind, the mental body, is also material. Az elme, ez a mentális test, ez is anyagi. It's also inert. Ez is önmagában tudatlan, vagy így tétlen. Sometimes, in rare cases, when a person loses an arm for one reason or another, especially nowadays, with modern technology of medicine, people men and women who go to war in the war field, they can keep their bodies alive where normally they would have died. And they lose limbs and deform. So many things, horrible things are happening in modern warfare. Szóval fordul ritka esetekben valaki mondjuk, aki elveszíti a karját, és főleg akkor ezekben a modern
háborúkban, akkor életben tudnak tartani testeket, különböző mechanikai úton, olyan esetekben, amikor nagyon szörnyű dolgok történnek. And there are cases which are documented where a person has lost an arm, but they have full sensation of the arm. És vannak ilyen dokumentált esetek, amikor egy személy mondjuk elveszítette a karját, de teljes érzése maradt a karjával kapcsolatban. The arm's not there physically. Fizikai szempontból nem volt ott a You can karja. go like that and you can feel the pain in the arm. De így lehetett csinálni, és akkor érezte a fájdalmat a karjában. Thousands and thousands of documented cases. Több ezer és több ezer ilyen dokumentált eset van. And the soul has a form. That's why we have the subtle form and the gross form, because there's an original form. És a léleknek is van egy formája, és ezért van a durva fizikai és a finom fizikai testnek is egy But formája. that original form is made of different energy. De ez az eredeti forma, ez más energiákból épül fel. Just like the gross material energy is divided. There's more ways you can divide it. We know. We accept. You can break it up into elements. You can break it up in so many different ways. But the basic ones in the Vedas are earth and water and fire and air and space. Szóval annyiféle része lehet, vagy energiára lehet feldarabolni, vagy felbontani az anyagi energiát, és ezzel egyetértünk, de a védák azt írják le, hogy éterből, levegőből, földből, vízből és And tűzből. the body you dream in is mind, intelligence and ego, made of these energies. És az a test, amiben pedig az ember álmodik, az pedig elméből, intelligenciából és hamiságból áll ezekből az elemekből. Real energies. Valódi energiákból. The soul is made of also real energy. A lélek is valódi energiából áll. But it is spiritual. It is different by nature. De lelki és a természeténél fogva különböző. It is made of three spiritual energies. 3 lelki energiából áll. Sat, Chit, Ananda. Eternity, Örökké valóság, knowledge, tudás, and bliss. boldogság. So this is the nature of the soul. Ez a léleknek a természete. And its soul is in the body. A lélek a testben van, Therefore we don't want to die. ezért nem akarunk meghalni. None of us. Egyikünk sem. Not even an insect. Még egy rovar sem. You put your finger in front of an insect, it will go, oh, trying to avoid. Egy bogár elé teszed az ujjad, akkor próbálj elkerülni. You put something in the way of a plant that's growing towards the sun, and it will find a way to grow around. Ha egy növény elé teszel valamit, növény és a nap közé teszel valamit, akkor körbe fogja nőni és megtalálja az To útját, maintain its life. hogy fenntartsa az életét. No living entity wants to die. Egyetlen élőlény sem akar This is meghalni. the evidence. The evidence is there in front of our nose. Ez a bizonyíték ott van az orrunkán. But how do we evaluate the evidence? De hogyan értékeljük, hogyan elemezzük ki a bizonyítékot? That's the issue. Ez a kérdés. And we want to know, És akarjuk tudni, what is the internet about? What is the internet about? hogy miről szól az internet. It's about the combined desire of all the human beings to want to know everything. Az internet az arról szól, hogy össze van sűrítve az összes élőlénynek a vágya arra, hogy mindent tudjon. That's what it is. Minden embernek a vágya, hogy mindent tudjon, erről szól. It's the reaction of a whole bunch of actions, of a whole bunch of desires to know as much as they can, right now. Hogy mindenfajta oknak az eredménye, mindenfajta cselekedet okának az eredménye, hogy mindent meg akarunk tudni, mindent meg akarunk ismerni most azonnal. That is called chit. It Ezt is hívják the chitnek. energy of cognizance. The soul wants to know. Ez a léleknek a természete, hogy ő akar tudni. And in the spiritual world, it has full access. És a lelki világban teljes hozzáférés van. And in the spiritual world, it does not die. És a lelki világban ott nincs ez a halál. In fact, the soul never dies. Igazából a lélek sosem hal meg. Najayate, mriyate, bhakadache. Never before was it, never did it not exist, it exists, and it never ceases to exist. Nem volt soha olyan, hogy nem létezett, a jelenben sem fog megszűnni a létezés, és a jövőben sem. The material energy changes, Az anyagi természet változik, anyagi energia and the változik, soul moves formája, on. és a lélek pedig továbbáll. That's all. Csak erről van szó. It's like going to sleep for 7 months.
9 months. Ez olyan, mint hogyha 7-8 hónapra az ember álomba merülne. So you wake up in another body. És felébredsz egy másik testben. The problem is, you forget. A probléma az, hogy elfelejted. And ananda. És állandó. Everybody wants to enjoy. Mindenki akar Nobody élvezni. wants to suffer. Senki nem akar szenvedni, senki. No one makes an agenda. You know, you get out your agenda at the beginning of the day. To-do list. Ugye az ember a nap elején akkor csinál egy tennivalók listáját. To-do list. Mit akarsz megcsinálni? No one does this. És ezt senki nem csinálja. This morning I'm going to run my car into a tree. Ma reggel a kocsival bele fogok menni egy fába. Then when I get to my job, my boss is going to fire me. Amikor elérkezek a munkámba, akkor a főnököm ki fog rúgni. When I come back, my house is going to be burned down. Amikor hazaérkezek, leég a házam. My wife is going to look at and think that I'm incompetent and leave me. A feleségem, amikor rám néz, akkor azt gondolja, hogy megőrültem és el fog hagyni. Anybody? Valaki csinál ilyet? Anybody? Csinál ilyen listát? No. Because we want happiness. We don't want to suffer. Mert mi szeretnénk boldogságot és nem akarunk szenvedni. And we do all that's in our power to avoid that suffering. És mindent tőlünk telhetőt megteszünk, hogy elkerüljük azt a szenvedést. But we can't. De nem tudjuk. Because that is what material nature is. Mert az anyagi természet ezt jelenti. In the Bhagavad Gita it's described. Dukhalam, dukhalayam, ashasvatam. The material nature is temporary and full of misery for the reason it's temporary. Just because it's temporary, it's full of misery, because the soul is eternal. Szóval a Bhagavad Gita leírja, hogy az anyagi természetnek az a természete, hogy átmeneti, és mivel átmeneti, a lélek, aki örök, akkor ez számára szenvedést jelent. Tele van szenvedés. But the effect of the material energy De a hatása az anyagi energián is to influence the soul, az az, hogy befolyásolja a lelket. to think Hogy azt gondolja, that he's enjoying hogy ő élvez by the struggle. az erőfeszítés által. He's conditioned to think that the struggle is enjoyment, even though it's actually suffering. Úgy van feltételekhez kötve, hogy kondicionálva, hogy azt gondolja, hogy ez a fajta küzdelem az valójában élvezet, annak ellenére, hogy csak nehézséget jelent a számára. That is called maya, Ezt hívják májának, or illusion. vagy illúziónak. The effect of the material energy upon the conscious living being. Az anyagi energiának a hatása, amit a tudatos élőlényre fejt ki. So what is the solution? Szóval mi a megoldás? The solution is to organize the material energy in such a way that it will remind us that we are actually eternal and full of knowledge and full of bliss. A megoldás az az, hogy olyan módon rendezzük el az anyagi energiát, hogy folyamatosan arra emlékeztessen bennünket, hogy örökkévalóak vagyunk, teljes tudással rendelkezünk, és boldogság a természetünk. And when we live in that consciousness, És amikor ebben a tudatban élünk, we don't have to go, naked in the forest. nem kell elmenni mesztelenül az erdőbe. We can still stay in our places and with our loved ones, and we can still do everything we do practically. Not everything, but most of the things. Akkor a legtöbb nem kell ilyen dolgokat csinálni, akkor ugyanúgy élhetjük az életünket, ugyanazokat a dolgokat csinálhatjuk majdnem mindent. We have to try to stop, abusing other people. Persze törekednünk kell arra, hogy abba hagyjuk másoknak a kizsákmányolását, kihasználását. Stop the violence. Abba hagyjuk az erőszakot. Ultimately violence is the act of preventing another living being from doing something that they rightfully they have the right to do. Az erőszak igazából azt jelenti, hogy meggátolunk egy másik élőlényt abban, hogy gyakorolja a jogait. Therefore, a person who is organizing his life in such a way as to remember these spiritual principles can never kill another living being just for the satisfaction. Not possible. Ez egy olyan személy, aki ezek köré, a lelki elvek köré építi a tudatát és építi az életét, ő csupán a nyelvének a kielégítése érdekében soha nem lesz képes arra, hogy megöljön egy másik élőlényt, ez lehetetlen. And as we learn the art, and that's what we're doing here, we're teaching the art of how to organize your life in such a way that the modes of nature that surround you, both your mind and your body and even your material possessions, come from ignorance to passion to goodness. És mi azért vagyunk itt, hogy tanítsunk nektek egyfajta módszert,
vagy egyfajta életformát arra, hogy hogyan lehet úgy rendezni az egész világot, és beleértve ugye a testet, fizikai testet és még az anyagi javakat is. And when your senses and your mind are established in goodness, you don't have to separately try not to do something passionate or ignorant because you don't have a taste for it. You don't feel like doing something that's ignorant. És mindezt úgy rendezni, hogy akkor a tudatlanságból emelkedjen a szenvedélybe és utána a jóságba, és amikor valaki jóságban van, akkor eszébe sem jut az, hogy tudatlanságban vagy szenvedélyben cselekedjen. Gita? English? No. It's just okay. So what is a person who's in this consciousness? Ki van egy olyan személy, aki ebben a tudatban van? What is he like? Ő milyen ő? Where's my cursor? Oh, there it is. Are you still with me? Még velem vagytok? Meaning, are you following what I'm saying? I don't know if you're with me, but are you following what I'm saying? Nem tudom, és velem vagytok, de a kérdés arra irányul, hogy még követitek-e azt, amit magyarázok. Can you follow the drift? Hogy a hullámot tudjátok-e követni? So here are the qualities Itt vannak a tulajdonságok. of a person in Krishna consciousness. Egy olyan személynek a tulajdonságai, aki Krishna tudatú. You ready? Készen álltok? Ready? Kész vagytok? 16:1. Fearlessness. Félelem nélküliség. Purification of one's existence. Lét megtisztítása. Cultivation of spiritual knowledge. A lelki tudás művelése. Charity. Adományozás. Self-control. Önfegyelmezés. Performance of sacrifice. Áldozatok végrehajtása. Study of the Vedas. A védák tanulmányozása. Austerity. Vezeklés. Simplicity. Egyszerűség. Non-violence. Erőszak nélküliség. Truthfulness. Igazmondás. Freedom from anger. Mentesség a haragtól. Renunciation. Lemondás. Tranquility. Békesség. Aversion to fault finding. Idegenkedés a hiba kereséstől. Compassion for all living entities. Könyörületesség minden élőlény iránt. Freedom from covetousness. Mentesség a mohóságtól. Gentleness. Kedvesség. Modesty. Szerénység. Steady determination. Rendíthetetlen elszántság. Vigor. Életerő. Forgiveness. Megbocsátás. Fortitude. Kitartás. Cleanliness. Tisztaság. And freedom from envy. Valamint mentesség az irítségtől. And from the passion for honor. És a becsvágytól. Now, if you met a person with all those qualities in full, Hogyha találkoznátok egy személlyel, aki teljes mértékben rendelkezik ezekkel a tulajdonságokkal, what would you think? mit gondolnátok? Would you like to be with that person? Szeretnétek ezzel a személlyel lenni? Oh yeah. These transcendental qualities, O son of Bharata, belong to godly men endowed with divine nature. Ó Bharata fia, ezek a transzcendentális tulajdonságok az isteni természettel megáldott ember jellemzői. First things first. Először is legfontosabb, Before you consider God, mielőtt az ember elgondolkozna Istenről, consider yourself. akkor gondolkozzatok el magatokról. If you want to understand, know what to speak of, meet God and develop relationship with God. Ha szeretnétek megérteni, szeretnétek látni, és nem is beszélve, hogy szeretnétek találkozni Istennel, You first of all have to have these qualities. akkor először ezekkel a tulajdonságokkal kell rendelkezni. So now, would you like to hear about the qualities of ignorance? Szeretnétek most hallani a tudatlanságnak a tulajdonságairól?
Are you sure? Biztos? Positive? Biztos? There's a very long explanation of each one of those items, by the way, underneath the verse from the Gita. If you take the Gita and read it, you can find out about what all those things are, how to determine whether you have them or not. A Gitában a vers alatt nagyon részletes leírás található minden egyes tulajdonságról, hogyha az ember elolvassa, akkor megtudhatja, hogy ő mennyire rendelkezik ezekkel vagy sem. Are you ready? Készen álltok? You sure? Biztos? Biztos? Take a deep breath. Vegyetek egy mély lélegzetet. Okay. Jó. Pride, Büszkeség, arrogance, döjf, conceit, önteltség, anger, düh, harshness. durvasság. Next. Text 6. 6-os vers. Text 7. 7-es vers. Those who are demoniac do not know what is to be done and what is not to be done. Démonikus emberek nem tudják, hogy mit kell tenni, és mit nem szabad tenni. Neither cleanliness, nor proper behavior, nor truth is found in them. Sem tisztaság, sem helyes viselkedés, sem pedig becsületesség nem jellemzi őket. They say that this world is unreal, Azt mondják, hogy ez a világ valótlan. with no foundation, no God in control. Nincsen alapja és nincs irányító Istene. They say it is produced of sex desire and has no cause other than lust. Szerintük a nemi vágy hozta létre, és a kélyen kívül nincs más oka. Following such conclusions, the ignorant who are lost to themselves and who have no intelligence engage in unbeneficial, horrible works meant to destroy the world. Az efféle végkövetkeztetéseket követve az énüket vesztett, csekély értelemmel megáldott démonikus emberek kedvezőtlen, szörnyű tettekbe fognak, hogy elpusztítsák a világot. Taking shelter of insatiable lust and absorbed in the conceit of pride and false prestige, the demoniac, thus illusioned, are always sworn to unclean work, attracted by the impermanent. A démonikus emberek kielégítetlen kélyben keresnek menedéket, és a gőg és a hamis tekintély önteltségébe merülnek. Illúziójukban a mulandó vonzza őket, és így mindig tisztátalan tettekre tesznek fogadalmat. They believe that to gratify the senses is the prime necessity of human civilization. Abban hisznek, hogy az érzékkielégítés az emberi civilizáció elsődleges szüksége. Thus, until the end of life, their anxiety is immeasurable. Ezért életük végéig tart határtalan aggodalmuk. Bound by a network of hundreds of thousands of desires and absorbed in lust and anger, they secure money by illegal means for sense gratification. Ezer és ezer vágy láncolja le őket, és a kélyben és dühben elmerülve törvénytelen úton keresnek pénzt érzékeik kielégítéséhez. The demoniac person thinks, A démonikus ember így gondolkodik. so much wealth do I have today, Most ennyi vagyonom van ma, and I will gain more according to my schemes. és a terveim szerint ez gyarapodni fog. So much is mine now, Oly sok minden az enyém, and it will increase in the future more és a and jövőben more. még több és több kincsem lesz. He is my enemy, Volt egy ellenségem, and I have killed him, de már megöltem, and my other enemies will also be killed. és előbb vagy utóbb a többivel is elbánok majd. I am the Lord of everything. Én vagyok mindennek az ura, I am the enjoyer. mindennek az élvezője, I am perfect, powerful, tökéletes, and happy. hatalmas és boldog. I am the richest man, Én vagyok a leggazdagabb, surrounded by aristocratic relatives. és előkelő rokonok vesznek körül. There is none so powerful and happy as I am. Senki sem olyan hatalmas és boldog, mint én. I shall perform sacrifices. Áldozatokat hajtok majd I végre. shall give some charity, Valamennyit adományozni is fogok, and I shall rejoice. és így élvezem majd az életet. In this way, such persons are deluded by ignorance. Így módon téveszti meg őt a tudatlanság. So take your pick. Akkor döntsetek ti, Can you repeat válaszolj. the good skills? The good ones.
Yes. Yes. Yeah, the ones that you hear, the other ones are easier to remember. Igen. Ezeket a rosszakat nehezebb megjegyezni, vagy könnyebb The megjegyezni. whole world is full of them. Mert az egész világ tele van velük. Okay. Thanks for the teaching. Huh? Thanks for the teaching. Thank you for being here. Hare Krishna. I'll see you soon. See you soon. Yeah. Okay. Ready? Készen álltok? Fearlessness. Félelem nélküliség. Purification of one's existence. A lét megtisztítása. You can save the trouble and get the Bhagavad Gita. It's written down. Anyway. Megspórolhatod magadnak ezt az erőfeszítést. Szerez egy Bhagavad Gita. Good student. De jó diák vagy. Cultivation of spiritual knowledge. A lelki tudás művelése. Charity. Adományozás. Self-control. Önfegyelmezés. Performance of sacrifice. Áldozatok végrehajtása. Okay? Study of the Vedas. A védák tanulmányozása. Austerity. Veszeklés. Simplicity. Egyszerűség. Non-violence. Erőszak nélküliség. Truthfulness. Igazmondás. Freedom from anger. Mentesség a haragtól. Wouldn't that be nice? Milyen jó lenne, nem? Wouldn't that be nice? Ez nem lenne jó? Oh yeah. Dehogy nem. Renunciation. Lemondás. Tranquility. Békesség. Aversion to fault finding. Idegenkedés a hibakereséstől. Wouldn't that be nice? Nem lenne jó? Compassion for all living entities. Könyörületesség minden élőlény iránt. Freedom from covetousness. Mentesség a mohóságtól. Gentleness. Kedvesség. Modesty. Szerénység. Steady determination. Rendíthetetlen elszántság. Vigor. Életerő. Forgiveness. Megbocsátás. Fortitude. Kitartás. You're all right? Yeah. I have to. You do? You sure? Kitartás. Was that what fortitude? Yes. Cleanliness. Tisztaság. Freedom from envy. Mentesség az irítségtől. Wouldn't that be nice? Oh. Nem lenne jó? And from the passion for honor. És mentesség a becsvágytól. These transcendental qualities, O son of Bharat, belong to godly men endowed with divine nature. Ó Bharata fi, ezek a transzcendentális tulajdonságok az isteni természettel megáldott emberi jellemzői. So take your choice. Választhatok. But we're here to give you a very, very simple, easy, delightful process for developing those qualities. Most azért vagyunk itt, hogy adjunk nektek egy nagyon-nagyon könnyű, nagyon boldogsággal teli, és nagyon élvezetes folyamatot ezeknek a tulajdonságoknak az elérésére, kifejlesztésére. And it's not something that we made up. És ez nem egy olyan dolog, amit mi találtunk. It's not some new age speculation. Nem valami újkori spekuláció. It is proven over thousands and thousands and thousands and thousands of years to be true. Igaznak bizonyult évezredeken és évezredeken keresztül. It is called Nam Sankirtan. Ezt úgy hívják, hogy Náma Sankirtan. It
congregational chanting of the holy names of Krishna. Krishna szent nevének közös éneklése. Just like we like to hear the sounds of our name. Ugyanúgy, ahogy mi szeretjük hallani a nevünknek a hangzását. All of us. Mindannyian. This is how the expert salesmen, they learn this. Ugyanúgy az üzlet, a nagyon szakértő üzletemberek, akkor ezt tudják. When they're selling you something, amikor eladnak neked valamit, the first thing they do is ask your name. Az első dolog, amit tesznek, hogy megkérdezik a nevedet. And as they're talking to you, és ahogy beszélnek, they keep mentioning your name. Akkor csak ismételgetik a nevedet. nevedet. Az elme azt mondja, hogy ez nagyon kedves. Say something else. És akkor mondanak mást is. Gabor? This. Gabor? Yeah, that's nice. Because we like to hear the sound of our names. Everyone. Mindenki szereti hallani a saját nevét. You've ever flown into an airport in a foreign country? Repültetek már egy idegen országba? And the person who's supposed to pick you up doesn't show up? És az a személy, akinek érted kellett volna jönni, akkor nem rukkan fel. Or very late. Vagy nagyon késik. And you don't have any currency. És nincsen a helyi valutából semmi pénzed. Nem beszéled a helyi nyelvet. Especially a few years ago, before they had all the globalization, things to help you. Főleg néhány évvel ezelőtt, amikor még nem voltak ezek a globalizációs dolgok, amik tudnak segíteni. And you can be quite anxiety, confused, disturbed. Az ember eléggé elveszett tud lenni, zavart vagy zavarodott. And then over the loudspeaker of the airport, what do you hear? És a repülőtérnek a hangos bemondójában mit hall az ember? The sound of your name. A saját nevét. Will Gabor please come to the thing, Whoa! Gábor, kérem, jöjjön ide is oda. See, we like to hear the name. So like that, Krishna likes to hear the sound of his name. Ugyanígy Krishna is szereti hallani a saját nevének a hangzását. The reason we like to hear the sound of our name is because we came from Krishna and he likes to hear the sound of his name. Az oka annak, hogy mi szeretjük hallani a nevünket, az az, hogy Krishnától származunk, aki szintén szereti hallani a saját. And if you get a taste for this, és ha valakinek íze lesz erre, then it purifies your mind and your heart. Akkor meg fogja tisztítani a tudatotokat és az elméteket. And you automatically, without separate endeavor, feel like doing the right things. És külön erőfeszítés nélkül úgy fogjátok érezni, hogy a jó dolgot kell csinálni. As you become purified. Amint megtisztultok. It's simple, and it's joyful, and it's easy. Nagyon egyszerű, élvezetes és könnyű. And maybe most important of all, és mindezek fölött a legfontosabb az az, it's free. Ingyen van. It's not going to cost you, so many forints to chant it. It's free. Az éneklés nem fog pénzbe kerülni. Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swami Iti Namine Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Shrimate Bhakti Namaste Saraswati Deve Bodhavani Prajani Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Dishatane Namaste Saraswati Deve Bodhavani Prajani Nirvishesha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama,
Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai Prabhupada, Jai Prabhupada, Prabhupada, Jai Prabhupada. Jaya Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada. Jaya Jaya Prabhupada, Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada. So we take such great pleasure in chanting the name of Krishna. Nagy élvezetet meríthetünk, vagy merítünk Krishna nevének éneklésében, Because he spoke the Bhagavad Gita mert ő volt az, aki elbeszélt a Bhagavad Gitát for us. számunkra. He gave us knowledge Tudással látott el bennünket, by which we can escape ignorance, amely által meg tudunk szabadulni a tudatlanságtól. purify our hearts, Meg tudjuk tisztítani a szívünket, our minds, az elméinket, our bodies, testeinket, and we can taste real pleasure. és valódi boldogságot tudunk tapasztalni. We can understand factually who we are, Meg tudjuk konkrétan érteni, hogy kik vagyunk mi, what the world is, miről szól a világ, mi a világ, what the goal of life is. mi az életnek a célja. If you don't know what the goal is, Ha nem tudod, hogy mi a cél, you'll never get there. akkor sosem fogsz oda eljutni. Therefore we are eternally indebted to Sri Krishna. Ezért örökké lekötelezettjei vagyunk Sri Krishnának, He's given us everything. mert tőle kaptunk mindent. Therefore, if you chant His name with love, Ezért, hogyha szeretettel éneklitek a nevét, you will get everything, akkor ti is meg fogtok kapni mindent, because you will get Krishna. mert megkapjátok Krishnát. Hare Krishna. Any questions, comments, Kérdés, hozzáfűzés. accusations? Thank you very much. Nagyon szépen köszönöm, For your ears, hogy nyitott fülekkel hallgatom, your heart. és szívekkel. Hare Krishna.